Sziasztok, Krisztián vagyok, ez pedig a D'Agostininek a Forma 1-es autósorozata. Már nagyon régóta, nagyon régóta vártam, hogy legyen ilyen. Sok helyen láttam, hogy lehet ilyet rendelni. Hála Isten, végre hozzánk is elért. Úgyhogy most jött meg. Igazából volt benne két autó. Ez a kettő volt benne. Meg volt benne egy ilyen füzet. Igazából nincs benne semmi érdekes, csak ilyen mutatja, hogy mit kapunk ajándékba, meg milyen autók vannak. Itt is mutatja, hogy jön majd a mappa, a bögre, meg egy sapka, meg még jön azon kívül póló is, meg még nem is tudom mi volt, talán más nem. Aztán itt van az F175-nek az újsága. Az a baj, hogy angol, jobb lenne, magyar lenne, de hát ennek is örülök, hogy ugye talán ez megjelent itthon is. Itt leírja az autóról az adatokat. Reméljük idén más számok lesznek majd. Győzelem tekintetében. Ez volt a 22-es autójuk, 2022-es. Még hát ugye itt van a legendás Schumachernek az autója. A fény az nem jó. Pont, bocsánat. Szép autó volt ez is. Igazából mindegyik Ferrari szép. Ennek is itt vannak az adatai. Hossz, a motor, lóerő, végsebesség, ilyesmik. Meg az autónak a története. Na igazából, ami a lényeg, valahogy ki kéne csomagolni, hogy direkt nem hoztam magammal semmit, majd így feltépkedem. Nem tudom, hogy a Burágóhoz mennyire van köze, minőség tekintetében, de hogy elnéztem így kívülről, igazából eléggé meggyőző. Na, és akkor ezt lehúzzuk róla, és akkor az autó is benne van. Egy ilyen abban az is ilyen, hát nem is tudom mi ez. Műanyag valami van, biztos ne guruljon el. De ja, itt a ragasztó. A ragasztót itt leszedjük. Másik oldalról is. És minden sikerül, bocsánat. Na és akkor itt van az autó, leszedjük róla ezt a plexit. És akkor, még gyorsan hozok egy csavarhúzót is, egy pillanat. Meg is jöttem. Gyorsan lapos fejűt találtam. Jó, hogy ez nem is olyan. Ó, hát ez ilyen háromszög alakú. A mindenségét. Na mindegy, akkor ezt majd leszedjük róla. Na, kicsit a visszapillantó el volt hajolva. A gumi az gumiból van. Igazából fém. Nagyon szép. Igaz, hogy nagyon drága lesz, de így nagyon jól néz ki az autó. Szép. Ez teljesen nagyon jó, ez nagyon jó minőség. Ez van olyan jó, mint a Burágó, vagy nem tudom, hogy ez nem tudom melyik gyártó kicsinálja, de ki van dolgozva rendesen. Nem tudom, mik ezek a pöttyök itt.
Ezt nem tudom. Nem mindegy, akkor ez ilyen. Az autó. Hát ezt meg majd, szóval majd utólag így leszedem róla ezt a műanyagot. Nem tudom, hogy ez minek rá nem gurulna, de rendesen forog. Megmondom, gumiból van. Na és nézzük akkor a másik autót. Ehhez se fogok használni direkt semmit. Ezt csak így fogom. Aztán széttépem. Mondjuk ennek utána nézhettem volna, hogy milyen csavar van ehhez. Tehát ez meg csillag van, hát ezt nem értem. Ez meg csillagcsavar van. És akkor ez hogyan van? Na és akkor itt van a másik, gyorsan leszedem róla. Biztos elfogyott a csillagcsavar, vagy pont az a másik fogyott el, aztán ilyennel pótolták. Bocsánat a minőségért, hogy ilyen gyatra. Csak nincsen normális állványom. De gondoltam, mégiscsak megmutatom, hogy milyenek. Most miért nem jön le? Már jön. Megindult. És itt van. Itt van ő. Ezt akkor le tudom csavarozni. Szerintem utána visszarakom, bár, vagy hát nem tudom, mert nem tudom eldönteni, hogyan szebb. Meg hát sokan nem tudják, hogy ezek melyik autó. És akkor ezt, ami rajta volt, ezt leszedjük. És akkor itt van maga az autó. Itt is gumi az gumi. Ez 1/24-es méretarány. És nem tudom, hogy kerék azt szerintem csak azért fordul, mert nem nagyon szabad erőltetni. De ilyen, ez az 1/24-es méretarány. Alja is megvan. Hát annyi, hogy a burágóban benn van a pilóta, a nagyobbakban ebben nincs. De nagyon jól néz ki. Azt nem tudom, hogy ez milyen. Nem írja. Csak az, hogy Ferrari F175, meg az, hogy ez a Forma 1, ez a Ferrari-nak a spái futamán volt talán. Made in Kína, 1/24. Semmi más nincs ráírva, de nagyon jól néz ki. Nekem már vannak ilyenek. Hátulja is. Nagyon tetszik ez az öblös motorborítás, nagyon jól néz ki. Teljesen jó, nagyon szép autó. Tesszük, kár, hogy nem tudtam leszedni a másikat, mert amúgy látszik a különbség. Látszik, hogy mennyivel nagyobb, pedig aztán egy méretarány mindegyik, és mégis a régi időben mennyivel kisebbek voltak a Forma 1-es autók, mint most. Meg a színük is más volt. Sokkal pirosabb, fényesebb, mint az idei. Ezek most ilyen matt. Gondolom ez is ilyen súlycsökkentés miatt, vagy pontosan nem tudom, de... És akkor ebből 80 lapszám lesz. 80 lapszám, és akkor lesznek ajándékok. Még több autó. Nagyon várom őket. Csak sokáig tart. Így elkészülnek. Nagyon jó. Ők azok. Nagyon szép. Köszönöm szépen a figyelmet, következő részben találkozunk. Sziasztok!